A Debreceni Fórum bevásárlóközpontban január 16-án délelőtt megnyitott a kapuit a Hajdúszoboszlói Bocskai Múzeum fő attrakciója, a korona ékszereket bemutató fejedelmi kincstár kiállítása. A különleges tárlat január 26-áig lesz látható, míg nagy világvárosokban, mint Párizs vagy Sánkháj évek óta megszokott, hogy múzeális kiállítás költözön üzletközpontokba, addig hazánkban egyedülállónak nevezhető a mostani kezdeményezés. Maguk az oszmánok, a törökök sem koronázták meg az uralkodóikat. A koronázás a koronának a méltóság jelvén szerű használata vagy fogalma sem volt számukra kifejezetten ismert, vagy hogyha ismert is volt, de minden esetben nem alkalmazták. Ezért ez egy nagyon különleges pillanat volt a történetben, hogy Bocska István kapott egy ilyen koronát. Miért kapta ezt a koronát? Ugye a szabadság harc, amit ő elindított, nagyon fontos volt, biztos már tanultatok erről. Az egyetlen győztes magyar szabadságharcot vezető uralkodó életének legfontosabb állomásait és a rejtélyes kincsek izgalmas történetét ismertette dr. Bihari Horváth László egy nem mindennapi tárlat vezetésen a Fórum bevásárlóközpontban. Míg nagy világvárosokban, mint például Párizsban vagy Sánkhájban évek óta megszokott, hogy muzeális kiállítás költözzön a bevásárlóközpontokba, addig hazánkban egyedülállónak tekinthető a mostani kezdeményezés. Ez egy fantasztikus lehetőség és élmény a számunkra, nagyon hálásak vagyunk ezért, nagyon hálásak vagyunk a Fórum bevásárlóközpontnak, Átányi Ajton Center Manager igazgatónak, hogy ezt lehetővé tette számunkra, hiszen a Fórum az alapvetően ugye üzletek sorából a vásárlói fogyasztásról szól, és hát mi azt szeretnénk, hogyha a múzeumi élmény is ennek a fogyasztásnak a tárgya lehetne, a vásárlók, akik ide betérnek, azok találkozzanak egy kulturális élménnyel is, ami múzeumunknak a fejedelmi kincstáraival, a gyönyörű bocskai korona és jogarmásolatunkkal, és hát ezért készültünk el ezzel a vándorkiáltással, amit aztán majd más városokban is szeretnénk bemutatni. Ezzel a kiállítással a múzeum azt akarja elérni, hogy minél többen lássák a bocskai korona ékszereket. Nagy szakmai dilemmát jelentett az, hogy hol mutassák be. Vannak ugye kulturális intézmények, ahol szintén bemutathattuk volna, de nem biztos, hogy annyian eljöttek volna megnézni, mint ahányan a Fórumba eljönnek vásárlóként, és aztán pedig megnézik a mi bocskai koronánkat. Tehát nagyon bízunk abban, hogy itt a debreceni közönség is, és a elmúlt fél napnak, ami itt mögöttünk van, a tapasztalata is ezt mutatja, hogy nagyon örül a koronának, a kincstárnak, a múzeumnak. Mindezt Pajna Zoltán örvendetesnek nevezte. Hajdú Bihar vármegye közgyűlésének elnöke is elmondta, hogy egy olyan helyszínen mutathatják be a kincseket, ahol nagyon sok embernek lesz elérhető a látvány. Nagyon fontos, hogy azok az eredmények, amelyek a múzeumokban vannak, azok a történelmi események, amelyeket egy látogató föl tud idézni megfelelő környezetben, ezek minél szélesebben megjelenek. Ma már azt gondoljuk, hogy az internet az mindent megold. Én azt gondolom, hogy a személyes élmények nagyon sokat jelentenek abban, hogy ha tapasztalunk valamit szemünkkel, érzékszerveinkkel, látunk, érzékelünk, akkor igazából visszakerülünk mi is egy kicsit abba a korba. A történelmet tanultunk az iskolában, de amikor már nem tanulni kell, hanem az ismeret megszerzésének az élménye visz bennünket, akkor azt gondolom, hogy ez a kiállítás tökéletesen arra, hogy az első utat megtegyük, és természetesen ez egy nagyon jelentős út, hiszen olyan különlegességet látunk, amit egyébként nagyon sokan nem láthatnak ebben az országban. A múzeumi élményt játékos múzeum pedagógiai foglalkozások és hagyományőrző bemutatók teszik interaktívvá. Az iskolák már a kiállítás első napján nagy érdeklődést mutattak a koronázási ékszerekért. A nyitó napon egyik csoport a másikat váltotta. A gyerekek megismerkedhettek a múlttal, korhű ruhákat, fegyvereket vizsgáltak meg közelebbről, és papírból elkészítették a bocskai koronát is. Itt mögöttem látható, hogy már nagyon sok iskolai csoport érkezett, és hát egy kicsit a hajdú hagyományokról tartanak a múzeum kollégái bemutatót, ilyen nagyon élvezetes, élményszerű bemutatót tartanak, és hát látszik, hogy imádják a gyerekek, tetszik nekik. Ceglédi Gyula szerint egy nagy előrelépés és megtiszteltetés, hogy Hajdúszoboszló értékeit Debrecenben is bemutatják. Az, hogy itt vagyunk, ez azt jelenti, hogy Hajdúszoboszló még egyszer beköltözött ide a debreceni fórumba, és mindenképpen ez egy újszerű, modern és innovatív megközelítése a Bocskai Múzeum műkincseinek a bemutatására.
a mintegy 20 millió forint értékű műkincsmásolatok üzenetet hordoznak, mely tartalmazza a küzdelmet, azt a harcát a magyar népnek, mely a függetlenségről szólt. Még az előző ciklusban indult el ez a fejlesztési munka, és aztán a már általam irányított időszakban tudtuk befejezni, amikor is hát önerőt is hozzá kellett a projekthez tenni, de ezt jó szívvel tettük. Ebből a 160 millió forintból létrejött ez a csodálatos alkotás, amely a hagyományainkat, a történetiségünket, a hajdú hagyományainkat méltóképpen bemutatja, és hát nyilván ennek a koronának, jogarnak üzenete van a mai ember számára is. Bocskainak azok az értékei, amit ő képviselt, az mindenképpen ma is érvényes és indokolt. A vásárlók figyelmét is lekötötte a tárlat a fórumban. Voltak, akik a kirakatok helyett a sok száz éves ruhadarabokat vették szemügyre. Meghökkennek, tehát mindenképpen van egy ilyen aha érzés, egy rácsodálkozás, hogy hát itt a fórumban ilyennel találkoznak, és aztán persze betérve a pavilonunkba, megtekintve a Bocskai koronát, ott éri őket a második nagy meglepetés, hogy ez egy fantasztikus műkincs, gyönyörű, szépséget sugároz, de hogy az egyik jelmondatunk is mondja, keresd a szépséget, találd meg az értéket, hogy értéket is közvetít. Ezeknek a tárgyaknak üzenetük van. Ezek ugye arról mesélnek, hogy abban a történeti korszakban Bocskainak miért volt az nagyon fontos történelmi jelentésségű tette, hogy győzelemre tudta vinni a maga szabadságharcát, ezzel nagyon sokféle szabadságjogot vissza tudott szerezni az ország népének, és ezeket a történelmi üzeneteket fontos a jelenben közvetíteni, hiszen a múltban megtörtént ez az esemény, ebből tanulhatunk, és ezeket a tanulságokat közvetítik ezek a kiállítások. Ez a tárlat pedig több mint 20 ezer látogatóhoz eljuthat egy hét alatt. A bevásárlóközpont center menedzsere bízik abban, hogy a műkincs másolatokat bemutató kiállítás felkelti a vásárlók érdeklődését. Én úgy tudom, hogy nem nagyon volt. Talán egy-két ilyen kisebb képkiállítás, festménykiállítás volt egy-egy budapesti bevásárlóközpontban, de úgy tudom, nem volt még ilyen igazi műkincs, még nem volt. Hát nagyon meglepődtek, hát gyakorlatilag már a sajtóban nagyon hamar megjelentek a hírek, tehát már hétvégén is lehetett, nagyon váltak. Én azt látom, hogy nagyon nagy sikere van, és mindenki örül gyakorlatilag, hogy a vásárlás mellett ilyen művészi élményekben is részesülhet. Erre milyen hatást gyakorolt az itt kiállított műtárgy? Én elmentem igazgató úrhoz, megnéztem múlt héten a múzeumban a műkincseket, és hát nagyon tetszett, és az, hogy ez itt látható majd nálunk, ez tényleg egy unikum, és nagyon kiváló, nagyon tetszik. Amikor elkészült először a jogar, és lehetőségem volt egy kesztyűvel a kezembe venni, hát lehet, hogy túl misztikusnak hangzik, de éreztem egy kisugárzást. Tehát az ember nem minden nap vesz a kezébe, még ha másolat is, de ez a másolat annyira hű, és annyira átéreztem azt, hogy hozzáférhetek egy ilyen dologhoz, ami egyébként nem volt. Én egyébként egy műszaki értelmiséghez tartozónak vallottam magam, kicsit messze volt tőlem ez a kor, de azóta, mióta ebben a beosztásban vagyok, azóta nagyon-nagyon sokat javult az én szellemi igényem és tudásom is, és ebből a szempontból, amit Hajdúszoboszlón, a Bocskai Múzeumban megvalósított Bihari Horváth László úr és a munkatársai, azok azt gondolom, hogy országos hírűek, úgyhogy mindenkit mindig arra biztatunk, ne csak Debrecenbe, ne csak a fürdőbe, Hajdúszoboszlón, hanem a Bocskai Múzeumban is menjenek el. Bihari Horváth László nem titkolt célja a kiállítás tovább vándoroltatása. Azt szeretné, ha az ország minél több területén bemutathatnák az értékeket. A polgármester úr is ezt nagyon komoly irányelvnek tekinti, hogy bár mi készítettük el Hajdúszoboszló ezt a gyönyörű Bocskai korona másolatot, de nem öncélúan. Tehát szeretnénk azt, hogyha a többi hajdúváros is természetesen, de azt gondolom, hogy az ország egészen megismerhetné ezt az értéket, mint ahogy Bocskainak a szerepe sem csak Hajdúszoboszlóhoz kötődik, és nem is csak a hajdúsághoz, hanem az ő győzelme, az ő béke küzdelme, az, amit ő el tudott érni, az egy országos jelentőségű történeti jelenségkör volt, tehát ennek megfelelően azt szeretnénk, hogyha minél többen megismernék ezt, és hát a célunk az, hogy tovább vándoroltassuk ezt a kiállítást.